Üdvözlet mindenkinek, aki magát Poloskának érzi, és annak is, aki nem. Ez az Andrew City Live vasárnapi Twitch adása, és most folytatni fogjuk az előző héten megkezdett játékot, amely pedig nem más, mint a Two Point Museum. Tényleg nagyon jó értékelést kapott, és én magam is azt látom, hogy igencsak változatos, izgalmas játékról van szó, benne ezzel a sajátos mind humorral, amit a Two Point világa képvisel, és abszolút jól is játszható. Úgyhogy akkor én szerintem el is kezdeném a játékot, pontosabban folytatnánk az előző hét után. Az előző héten ott hagytuk abba, hogy megcsináltuk ezt a pályát egy csillagra, illetve a másik pályát is egy csillagra. Most azt mondja nekünk, hogy az lenne a feladat, hogy ezt a pályát csináljuk meg 2 csillagra, úgyhogy akkor én ezzel kezdeném, és utána mennénk át majd erre a bulisabb helyszínre. Alapvetően azt lehet várni tőle, mint a többi Two Point-től, de azért vannak bizonyos csavarok benne, például ezek az expedíciók, amelyek arra lesznek jók, hogy ezáltal fölkutassuk a műemlékeket, és a különböző műemlékekből és kiállítási tárgyakból fogunk élni. Oké, akkor kezdjünk is bele. Itt nekem azt mondja, hogy tehát az lenne a feladat, hogy érjük el a 2 csillagos minősítést. Tehát az az első feladatunk, hogy vegyünk egy ilyen tour standet. Azt gondolom, hogy arra lesz jó, hogy majd elirányítja őket ilyen szervezett túrák formájában. Hát mondjuk ide, hogyha lepakolásszuk, akkor az teljesen jó. És akkor kéne tervezni egy túrát. Tehát ez gyakorlatilag egyébként úgy működik, mint a City Skylines-ban, és ennyi tulajdonképpen elég is lesz, itt pedig le tudják rakni majd a becses adományokat. Okés. Ez jó, és viszont olyan ember kell, aki ért is hozzá, viszont van ilyenünk, és akkor a muzeológus fog itt dolgozni. 1000 pénzt kell szerezni a különböző túrákból. Itt pedig ez már így megtelt, akkor építünk még adományost. Ez is egy új dolog, egy új játékfunkció, vagy akár játékmechanikának is mondhatnám, hogy ilyen adományos ládika van. Azt nézem egyébként, ebből nem lehet lopni. Ja, de jó, nem Magyarországon vagyunk, tehát csak nem fogják kivenni. Állítólag hallottam ilyen történetet, hogy adományokhoz bizonyos helyen a vezetőnek kulcsa volt, most nem fogok helyet mondani, és néha, hogyha hiány volt a pénztárban, akkor bizony megcsapolta. Tehát ez, igen, hát ez Magyarország. És akkor ide be fogják dobálni ezeket, és így lehet majd ezzel mit kezdeni, és bizonyos idők közönként pedig üríteni fogják, csak már annyi adomány volt, hogy nem is fért el. Azt is mondja, hogy érjük el az 5-ös szintű felvilágosodást. Az 5-ös szintű felvilágosodást úgy lehet elérni, hogy ilyen elemzőszobát kell építeni, és hogyha ez az elemzőszoba megvan, akkor ezzel lehet rekonstruálni a múltat. A kérdés, hogy ez az elemzőszoba elérhető-e már, vagy ki kell fejleszteni. Itt van egy játszótér, akkor itt van ez a Sonic gép, ez egyébként már mehet is, hogy kifejlesszük. Kell még egy olyan janitor, aki ezt tudja, de elvileg ilyet vettünk föl, és mi lenne, ha én ezt közelebb raknám? Mondjuk úgy ide. Ki tudom oldani a következő területet. El kell érni hozzá azt, hogy 7. szintű legyen a múzeum, ez már megvan. El kell érni hozzá azt, hogy a negyedéves profit 4500 legyen,
illetve vezetni kell olyan túrát, aminek legalább 3-as az értékelése, ez már megvan, de tartalmazzon 3 dinoszaurusz csontvázat is. A 3 dinoszaurusz csontváz az még nincsen meg, úgyhogy akkor ez azt jelenti, hogy egy újabb expedíciót kéne indítani. Itt voltak dino csontvázak, szerintem egyébként itt is vannak még. Úgyhogy akkor ezt toljuk be, indulhat az Expedition, és az lenne a cél, hogy kioldjuk ezt a second platot. Illetve itt van a kis Sonic gépünk, Sonic Heroes, itt jó, kis félkarú rabló, sírjanak a hülye gyerekek, hogy nem tudják kiszedni a cuccot. Ez egyébként szerintem az Itt a piros, hol a piros után a világ második legnagyobb átverése. De nem tudom, egyébként játszanak még Itt a piros, hol a pirost? Egyik ilyen, ilyen családi barát kolléga Tomi bácsi volt az, aki játszott velünk mindig Abessin Makaót. Az Abessin Makaónak az volt a lényeg, hogy földobta a pénzt, fej vagy írás, és majd eltette, és azt mondta, hogy nem nyert. Tehát az volt az Abessin Makaó. Nagy forma volt az öreg, már nem él szegény. Megjött a következő, Csomi. Ó, na ez viszont dinoszaurusz lesz. Ez a Filapa, ki nem mondom a nevét, letesszük, az a lényeg, és ebből kéne egy komplett csontit összeállítani. Például ez itt jó, és akkor tervezzük át annyira ezt a dolgot, hogy érintse ezt a csontvázat is, jobb egér gombbal lehet egyébként. Hogyha ez itt meg lesz, akkor már jó lesz. Lehet egyébként, hogy túlságosan hosszú nekik az út, mert most ugye leestünk 275-re, de nem igazán baj, mert küldjük el még egyszer a csókát ide. Fölpörgettem a gémet, mert anyagilag úgyis jól állunk, úgyhogy mehet a történet. Az lenne még az igazi egyébként, hogyha több expedíciót is lehetne egyszerre indítani. Sokan is vagyunk. Az egy jó kérdés, de valószínű, hogy itt, igen, már látszik is, hogyan terelgetik be az emberkéket, gyertek, csak hozzátok nekem minél több pénz. Itt jön a muzeológus bácsi, mutogatja a régmúlt dolgait, aztán vagy érdekli őket, vagy nem, de pozitív, hogy nem a telefonjukat használják. Tehát ez még a klasszik fényképezőgép, figyeljük. Na, de ott elővette, jó van kisfiam, beírok az ellenőrződbe, az tuti, szöszike. Na, és itt pedig, ezt nem kéne leporolni. Leporello. Ez elkezdett kaparásznia, de gondolom azt, hogy az állatok is ezt csinálták. Állatok esznek állatok. Oké. Statue. Thank you. Actually, I am a robust statue. Need to lose some weight. Oké. Na, és ha elégedettek lesznek vele, akkor majd tudunk tovább lépni. Oké, és na, nézzük. Ha szerencsénk van, akkor a csontváznak jön egy újabb része. Ezt rögtön magától föl is szerelte. És szerintem még ha egyet beszerzünk, akkor már meg lesz ez a 3-as értékelés. Most azért nem kapunk rá 3-as értékelést, mert nem teljes a csontváz. Ez a zöld haj, ez nagyon speckó. Ilyet nem tudom, hogy lehet csinálni, de ez lehet, hogy nem is a haja. Ja, és akkor növeljük már meg a bust, úgy tényleg. Egy részről van ilyen audio történet, másrésztről kell janitor is, mert hogy az a probléma, hogy koszosak a szobrok, és elvileg a janitor fogja majd ezeket leporolni.
Jaj, de nem hülye vagyok. A muzeológus porolja le ezeket, persze, mert ehhez szakértelem kell. Akkor fölvesszük ezt, és akkor ide még építek pár épületet, hogy meglegyen a báz. Méghozzá nekik az ilyen fosszilis dolgok kellenek. Ezt a bázt ezt azért kell növelni, hogy vonzóbb látvány legyen nekik a kiállítás. Például egy ilyen kis fentről lógó kis bizbasz, vagy mondjuk ez, ahova elfér, de ide mondjuk elfér, tök jó, 5-ös a báz, és úgy tűnik, hogy sikerült is így elérnünk a dolgot. Szerintem most még megjön a csontinak a harmadik része. Nem, ez már egy új csonti. Fú, hova fogom én ezt tenni? Hát akkor gyere ide. És akkor itt is ki tudjuk alakítani majd, és ezt kéne itt kioldani, már ez is menni fog. Ez úgy működik, mint a Two Point Campusban, illetve a Two Point Hospitalben, semmi extra nincsen benne, és most már lehet ilyen elemző szobát építeni. Ez arra lesz jó, hogy a múltat tudjuk rekonstruálni. 4x4-es az elemző szoba, én még egyelőre beépíteném mondjuk ide. Tehát leteszünk egy kiállítási tárgyat, mondjuk fölveszünk ezt a kicsi csillagot, és ezt betesszük ide, és olyan staff kell, aki ehhez ért is. Szerintem például ő. De már egyébként is volt, aki értett hozzá. Ide leteszek egy infófalat, és a becses adományok is jöhetnek. Illetve, akik megszomjaztak, meg megéheztek, elsősorban akik megéheztek, azoknak jöhet ide a Cheesy Gubbins, aki pedig megszomjazott, annak jöhet a Nari Levi. Egyszer, és le is tudtok akkor itt ülni. Erről beszéltünk, hogy retek ronda, már előző alkalommal, úgyhogy itt jöjjenek a buzzok. És minden jöhet, igazából minden jó. Ami növeli a bust. Ez egy óriás kígyónak a váza. Építsünk új épületet. Fú. Hát ez baromi nagy, hogyha én ezt ide megépítem, de próbáljuk meg, igazából plottot vettük meg, úgyhogy simán működhet, akár több bejárat is elképzelhető, sikerült. 656 bust kell elérni, illetve 6 pontot kell kioldani a Bombelt mappen. Oké. Sikerült az egyes számú felvilágosodást elérni, és akkor ezek szerint a felvilágosodás az abból fog jönni, hogy analizáljuk a múltat. Ja, ők meg közben itt adakozni szeretnének, csak nem tudnak. Ennyire népszerű a boának a csontváza. Akkor kezdjük innét. Elég gyorsan kell csinálni a dolgokat, hey! Hát itt kéne az 5-ös felvilágosodást elérni, ez még messze van. De meg tengerész kéne, ez sem annyira tetszetős, de ez viszont jó. 150 bust, hogyha szerzünk az ilyen Frozen Findokból, pontosabban lerakunk annyi cuccot, hogy 150 buzz legyen, akkor megvan. Akkor ezt össze lehet kötni a kettőt egymással, és itt viszont lassítom a cuccot, mert hogy 20 nap múlva jön a felügyelő. Ugyanúgy van felügyelő, mint a Two Point Hospitalben, de talán a campusban is volt valami felügyelőféleség. Itt elérjük az 5 bust, és el kéne érni a 150-et, és még csak 110 van. És azt nem mondja, hogy mi hány bust ad. Van-e még olyan, amilyen Frozen Findos, mert akkor viszont elküldöm expedíciózni őket, és szerezzetek be nekem még egy ilyen Frozen Find cuccot. Ehhez kell majd ilyen túlélő képesség, illetve az is, hogy adjunk nekik elsősegély
ládát. Ez megint rohadtul megtelt. És a szekus üríti ki az adományokat, jó. Akkor most erre is rájöttünk, fölveszünk még egy szekust, ő ráadásul gyorsabb is lesz. Ugye neki akkor ez a feladata. Beszereznek még egy Frozen Find cuccot, és fölveszek még egyet. Ő neki, meg az lesz a tulajdonsága, hogy a látogatók jobban fogják szeretni ezáltal a múzeumot. Most jött egy műgyűjtő, ezeket a Frozen Finds-os fagyott cuccokat fogja megnézni, hogy milyen állapotban vannak. Hát, hogy ezt itt simán át lehet ide pakolászni. Mondjuk így megpróbálom ide berakni, mert az ugye akkor mindenkinek egyszerűbb. Még növekedett is a bázja, ami annál is érdekesebb. Ide egy csodás adománygyűjtő láda. Hát nem, azért ezt a Sonicot itt mellette azért az nagyon modern, ezt nagyon meredeknek érezném. A kollektornak van egy ilyen ajánlata, hogy el lehetne adni ezt, de én nem akarom. Szerintem. Viszont van egy időszakos kiállítás. Itt van ez az időszakos kiállítási darab, és akkor az lenne a lényeg, hogy ide minél többen jöjjenek, körbeépítjük ilyenekkel is, meg ilyen kis lelógó izbaszokkal. Prehisztórikus tojás. Közben egyébként megérkezett a következő. Frozen Map. Cucc. Hát még egy ilyen kis mékas. És ezzel sikerült ezt a 6-os számú helyszínt is kioldani. Próbáljunk meg valamit elemezni. Mondjuk mi lenne, hogyha... valaki meghalt az expedícióban. De a cucc végül is itt van. Igen, Liliana az jobb létre szenderült. Az egy veszélyes dolog. Hoppá. Ja, egy pillanat, ezt viszont le kell hűteni. Így is van. Valamit küldjünk be elemezni? Például mondjuk őt beküldjük ide a laborba, és akkor analizáljuk, hogy mi a helyzet itten. Közben szerzünk egy másikat. Most 2 muzeológust fölvettem, úgyhogy talán ebből nem lesz akkora nagy baj. Ezt meg lehet oldani. A 656 báz, az mindjárt meg lesz. És ki lehet majd oldani, előbb vagy utóbb. Sikerült egy újabb csontvázat összeállítani. Sikerült ezt a dirt floor-t, vagyis a piszkos padlót is kioldani. Na, hogy tetszik a cica? És berakja izét, a narancslevet. Fú, de mondjuk így egész nap ebben a jelmezben kéne lennem. Nem biztos, hogy sokáig dolgoznék ott, de mindegy. Neked jó pénzt fizetünk, úgyhogy te maradjál csak ott. Szereztünk egy olyan perköt, ami a dekorációval kapcsolatos. Inventoryban vannak ezek a perkök, de ezt nem szabadna eladni, hanem ezt valakihez be kell tolni. Aha, tehát ide lehet egy perköt berakni, és itt van. Ó, apukám, hihetetlen. Hihetetlen, tehát, hogy nem mindenhová lehet pörköt berakni, csak oda, ahova a játék engedi. Még jó, hogy kijelezte. Tudod mit, ezt rögtön le is rakom ide az elemzőbe. Elemezze nekem csak, és akkor meg lesz most már. Ide föl fog rakni valami dekorációt, vagy valami olyan dolgot, ami által nagyobb lesz az ő bázia. Igen.
és egyet ezzel már sikerült is. Na megy is a selfie, nagy üzembe. Itt van egy másik perk, újabb felvilágosodási szintet értünk el. Fú, elég sok van, 50 úgy konkrétan. Ezzel sikerült kioldani ezt a Dino Bind, és most olyat kéne keresni, ahova föl lehet még szerelni pörköt. Itt például egy ilyen dekorációs boostot fog kapni. Vegyünk föl egy botanikust, ilyen botani expertet úgy, hogy meghirdetjük az állást. Tehát így akkor fejvadászok elindulnak és megkeresik. Ezt kéne itt eltakarítani, gondolom akkor ki kell vágni a fákat. El kell érni az 5-ös szintűt, és akkor a Spooky tűne is megvan. Hozzatok nekem még valami finom dolgot, mondjuk innét. Így. Ezt meg rohadtul nem szabad megnyomni, mert akkor az egész múzeum úgy, hogy van, elszáll a fenébe. Itt van ő, nekem kell, mert ő fogja ezt eltakarítani. És beteg is valaki, úgyhogy be kéne röpni valamilyen bandásboxba. De minden esetre sikeresen kivágta a fát. Itt ezzel a stuff fog majd XP-t kapni. Itt van ez a bandásbox, ezzel lehet majd meggyógyítani. Szerezzünk már még valami kis apró fosszillát. Ó, és ide lehet elküldeni ezt a Woodit, és akkor meg fog gyógyulni. Ezt tetszik. Healing Holiday. Sikerült meggyógyítani. És itt meg rengetegen várnak, hogy meglépjessenek a zenegépbe. Neki meg kell emelni a pénzét. Össze. Pénzzel mindig be lehet tömni a szájukat. Ő meg szomjas. Kérlek, kis buborékok jelzik ám, hogy mivel van probléma, kivéve, hogyha ez jelenik meg, mert ez már az értékelést jelenti. Illetve ezt még berakjuk felülvizsgálatra, hogy meglegyen a 4. És közben meg szereztünk egy ilyen kis kiállítási tárgyat. Ez jöhet. Ahogy a budiból kijönnek, már lehet is fényképezni. És akkor most elmegyünk ide még némi fosszíliáért. Ez legalább gyorsan is megvan. Nem kell vele sokat tökörészni. Ezt meg még itt, ahogy tudom, kidekorálom. Még ide is ér a buzz. Úgy mennek, mint a sáskák így kb. Rengetegen vannak, mondjuk. Az nem baj. És akkor még egy fosszíliát hozzá, ami már ismerős. Ezt lebontjuk, szerzünk belőle egy pörköt, és akkor meg lesz az 5. szintű történet is. Itt van 4. szintű felvilágosodás, ezáltal elérhetővé válik a fákja, ami szerintem ilyen dekorációs elem lesz. Megszerezzük az 5. szintű felvilágosodást. Ilyen csigánk már van. Bontsátok le. Megvan a Hermit Hills. És itt, itt minden van. Kígyóvarázs, meg a sziklákkal is van probléma. Megvolt a felülvizsgálat is, tetszik neki az, hogy mindegyik budi karban van tartva, elegendő kuka van, viszont mégis túl sok a szemét. Fele-fele vegyes a dolog. Mindjárt visszajön, most látszik, hogy menetelget a Hermit Hills, vagyis a Remete hegyek felé, igen. Itt volt probléma a sziklával, sikerült az 5. szintű felvilágosodást elérni, és a spooky dűnéket is. Na nézzük.
Ez egy csigattelefon. És itt a Bigfoot Gardens, fantasztikus, van itt minden, tekeredő indák, férgek, mérgezett víz, vagy valami. Na menjetek, hát ez egy veszélyes hely, kérem szépen. Ez veszélyes. Szerintem akkor elkezdek ide kiterjeszkedni. Következő, az már ide fog jönni. Akkor viszont ide kell egy pénztár, kell staff room, kell budi. Ezzel persze jó kiköltekezzük magunkat, de hát egy új épület megnyitása az mindig ilyen. És kellene még WC. Right. What would you say if I told you there was a brown and white markings wearing a metallic Okay, és device akkor el tudjuk helyezni az első cuccost. Wow, de szép! Blooming Buffoon. that emitted some kind of Ez azért sonic nagyon pulse as it swung back and szép, viszont Whatever next, ennek meg the meleg creature produced kell. a resonant mooing Ide sound. akkor egy ilyen Its face heatert, resembled ja, the és még dog víz is with kell lights and neki. flashes. The mind boggles. Rögtön föl is mászott a tetejére. Megnézi. Ez nem az a fajta virág, ami, hogyha rossz kedve van, akkor bekap. Na mindegy, ezzel lehet növelni a báziát, úgyhogy ezek az indák ide mehetnek hosszú tövött sorokban gyakorlatilag, és még ezzel is lehet növelni a bászt. Ezt szépen kidíszítjük. Ja, és az adományláda, hát persze, az elmaradhatatlan. És tényleg fölmásztak rá. Hát hallod. De fuff, bekapta és bohóc lett belőle. Júj. Hát nagyon beteg ez a játék egyébként. Szó szerint mindjárt a Yetiből is bohócot fog csinálni. Hoppá. Úgy. Na, kimerészkedik még föl rá. Be is pörgött a pénz azóta, mióta leraktuk ezt a kis virágot. Nos, ide a Bigfoot Gardensbe kéne egy olyan expedíciót csinálni, amit még most nem fogok tudni, survey scannerrel. Na, még valami. Ez egy virág, ami szinte egy csapdába egy, de úgy néz ki, mint egy szék. Neki melege van, kell egy ilyen akkor. Ezt itt másoljuk, és így már jó is. Telerakták az adományládikát, akkor fölveszek még egy szekust, hogy ürítsd ki szét szíves a dolgot. Elég bőkezzen adakoznak, szerencsére. Ó, na, mit fog veled ezt csinálni? Puff! Tulajdonképpen a húsevő virág, csak megformálva egy székre. Azért respect a készítők kreativitásának. Van itt minden, de tényleg mint a búcsúban. Hát mondjuk ezért lehet vele olyan jól elszórakozni. Egy olyat kéne találni, ami kiemelkedő minőségű. Elindítok még egy expedíciót. Ide, Bigfoot Gardensbe. Ezt miért nem tudom saját kezleg kiüríteni? Ja, nem, hogyha hívok ide egy szekust, csak ezért nem szeretem egyébként, hogyha új épületet kell építeni, mert olyan lassan fognak ide érni, hiába van itt hely nekik. Hát nem ártalom, hogy ide le is tudnátok egy kicsit ülni. Nem csak a kiállítási tárgyakra, ja meg automaták.
Kafé, és a jó öreg Cheesy Gubbins. És vizecske is. Ez az, ami növeli a hőmérsékletet. Neki ez kell. Így szépen ki. Hú, na mi történt? Jó, gondolom, hogy kicsit sokat építkeztünk. Csong. Ilyenünk már van. De most berakjam, nem rakom be. Inkább ide lerakom mellé. És jöhet, ami vizet ad neki. Ezt másoljuk, és akkor úgy. Na, ennyike. Most már elégedettek voltak velünk a felügyelők, de valahogy föl kéne venni a boldogságot. Itt vannak különböző kisebb célok, amiket lehet teljesíteni, és vagy általában kudost kapunk érte. Itt meg a különböző emberékék. Okay, some coffee. Coffee is the fuel of the modern economy. Ez de jól néz ki. Ez ilyen botanikus bejárat. De baromi jól néz ki, de csak falra lehet lerakni. Méghozzá úgy, hogyha ide behúzok egy falat, akkor működhet a dolog. Illetve itt van még, amivel lehet növelni a bázt. Ha 5-ös a báz, az a max. Sikerült is elérni a kövi célt. Mindenfajta girlangot lefele. Ezt lehet fejleszteni, hogy ne legyen a balkonstruktor annyira unalmas. Szerencsétek, hogy nem elevenedik meg. Mindjárt nem találnátok olyan unalmasnak, hogy oda tekeredne. Ó, de jó. Tényleg rengeteg stuff van ebben. Nem is értem, hogy miért venné meg valaki a kiegészítő stuffokat. Tényleg rengeteg közül lehet választani. Ezzel mondjuk most rontottam nekik a boltot, de most tényleg. Bár most egyébként az ilyen kiegészítő stuffok a Steam tavaszi vásár alkalmával olcsóban elérhetőek. Áthúzom a padlót. Legyen olyan unalmas. Nézzünk egy következő múzeumot szerintem. A Régészeti Múzeum kiállítása lassan teljessé válik, de a kaland ezzel még nem ért véget, ugyanis a következő részben már egy teljesen új pályára lépünk, egy tengerbiológiai múzeum építésébe kezdünk, ahol halak, medencék, valamint óceáni különlegességek várnak ránk. Ha kíváncsi vagy, hogyan kezdjük el az új kihívást, és nem akarsz lemaradni róla, akkor iratkozz fel a csatornára, valamint nyomd meg a kis csengőt is. Köszi, hogy itt voltál, legyen szép napod, és találkozunk a legközelebbi részben, de akkor már a víz alatt.